Másodfokon megduplázták a tapolcai álmokfutó büntetését. Jogerősen 4 év börtönre ítélték, mert alkoholtól és gyógyszertől zavartan órákig száguldozott, ez alatt több autót összetört, sok embert veszélyeztetett, és végül majdnem elgázolt 2 rendőrt. A letöltendő szabadságvesztés mellett a férfit örökre eltiltották a vezetéstől. A tapolcai K. Zoltán egy őrült nap következményeit nyögi. Nem akármivel, rendőrgyilkosság kísérletével vádolták meg. Feszülten várta büntetése kihirdetését a győri ítélőtáblán. Az 52 éves férfinél valami elpattant 2021. április 5-én. Húsvét hétfő volt, reggel beszállt az autójába, Köveskál felől vezetett Gyulakeszi irányába, amikor fogta magát és szándékosan ráhúzta a kormányt az éppen őt előző kocsira. A 2 jármű összeütközött, majd mindketten az útszéli árokba sodródtak. A találomra kiszemelt áldozat autója a feje tetején állt meg, kész csoda, hogy a balesetben senki sem sérült meg. K. Zoltánt enyhén ittasnak találták, ezért bevonták a jogosítványát. A férfi ezek után pár óráig nyugton maradt, ám délután a tiltás ellenére újból sluszkulcsot vett magához. Ekkor a teherautójával indult útnak, és álmokfutásba kezdett. Sorra érkeztek a rendőrségre a különböző közlekedési balesetekről szóló bejelentések Tapolcáról és környékéről. Az egyik telefonáló elmondta, hogy egy teherautót vezető férfi menet közben többször nekiütközött a kocsijának, majd megállás nélkül tovább haladt. K. Zoltán volt az. A helyszínelésről amatőr felvétel is készült. Miközben a rendőrök a nyomokat rögzítették, a károsult sofőr észrevette, hogy a teherautós visszatért. Riasztotta az egyenruhásokat, 2 közülük futva indultak K. Zoltán felé, aki ekkor hajmeresztő dolgot tett. Az egyik rendőr tanúvallomásából idéz az előadó bíró. Ekkor a Mercedes tehergépkocsi nagy gázadással elindult irányunkba, ekkor én a tehergépkocsitól 3-4 méterre lehettem, kolléganőm mögöttem volt pár méterrel. Nekem hirtelen jobbra félre kellett ugranom, különben a Mercedes elütött volna, és kb. Fél méterrel haladt el mellettem. K. Zoltán örjöngését a következő pillanatban egy szembejövő autó állította meg. A férfi fékezés nélkül frontálisan rohant bele a teherautójával. Ekkor fogták el a rendőrök, masszívan ellenállt, mikor kiszedték a járműből és megbilincselték. Az ő szerencséje, hogy rendőrök intézkedtek vele szemben, és őt ott helyben megbilincselték, mert ha az érintett autósok fogják meg, akkor ő most sértettként ül itt, ha egyáltalán itt tud ülni. Ugyanezen a napon a tapolcai férfi másokat is veszélybe sodort. Egy gyalogátkelőhely előtt álló autósnak is nekiment, majd továbbhajtott. Ezután a záróvonalat átlépve úgy előzött meg egy másik autót, hogy közben nekiütközött az oldalának. A vétlen sofőr megpróbálta megállítani az álmokfutót, de K. Zoltán ráhúzta a kormányt, és újból nekihajtott. Majd miközben visszatért a helyszínre, ahol végül elfogták, a férfi több közlekedési táblát is kidöntött, az egyik egy arra közlekedő autó felé repült. Kiderült, hogy K. Zoltán 3 nappal korábban is balesetezett, nyilatkozta akkoriban az ügyészség szóvivője. Az 52 éves férfi már 2021. április 2-án nagy sebességgel közlekedett Tapolcán egy személygépkocsival, és ennek során egy trafóháznak, illetve egy elosztószekrénynek hajtott, ennek következtében egy időre az utca közvilágítása meg is szűnt. A férfit már ezért is megbüntették, 50 000 forintos helyszíni bírságot kapott, ám ez nem tartotta vissza. Dermesztő belegondolni, hány sérültje lehetett volna a többnapos őrületének, szinte a csodával határos, hogy senkinek se esett baja. Ezzel szemben több mint 10 millió forintos anyagi kárt okozott K. Zoltán rombolása. A veszprémi törvényszék tavaly novemberben 2,5 év börtönre ítélte a tapolcai férfit. Hivatalos személy elleni erőszak, közúti veszélyeztetés, rongálás és cserbenhagyás miatt mondták ki bűnösnek. A vádhatóság szerint azonban sokkal súlyosabb bűncselekményt követett el. Az a magatartás azonban, amit a vádlott aznap tanúsított, az úgy gondolom jóval nagyobb büntetésért kiáll.
K. Zoltán húsvét hétfőn pár óra alatt 6 helyszínen összesen 10 autót tört össze szándékosan. Sehol sem állt meg, nem érdekelte, hogy megsérült-e valaki. Az ügyészség szerint akkor is elszelelt a helyszínről, amikor az egyik általa kidöntött kereszttábla neki csapódott egy épp arra közlekedő autónak. Vagyis cserbenhagyást követett el. A jármű külföldi utasait azonban nem tudták kihallgatni, a szemtanúk pedig nem láttak becsapódást. K. Zoltán váltig állítja, nem vette észre, hogy ilyesmi történt volna. Ezért a tettért végül nem tudták elítélni a tapolcai férfit. A cserbenhagyás megállapításának azért feltétele az, hogy észrelnie kell az, hogy bármilyen balesetet is okozott a cselekményében a vádlott. Ezt a rendelkezésre álló adatok alapján kétséget kizáróan nem lehetett megállapítani. A vádhatóság szerint K. Zoltán a rendőrök életére tört, amikor gázt adott és feléjük indult. Vagyis több ember és hivatalos személy ellen elkövetett emberölés kísérletért kell felelnie. Egyöntetűen nyilatkoztak, hogy veszélyben érezték magukat, és el kellett ugraniuk a gépkocsi előtt. Mi történik vajon akkor, hogyha a sértettnek nincs olyan lélekjelenléte, hogy elugorjon? Vagy uram, bocsán, megcsúszik, elesik. A vádlott keresztül ment volna rajta, mert lehetősége nem lett volna arra, hogy megálljon. A táblabíróság azonban a felvételek és a szakértői vélemények alapján úgy látta, hogy K. Zoltán nem a rendőröket vette célba, hanem a helyszínről akart mindenáron elmenekülni, és így tudta kikerülni az útjában álló járműveket. Vagyis nem gyilkossági kísérletet, hanem hivatalos személy elleni erőszakot és közúti veszélyeztetést követett el. A vádlott tisztában volt azzal, hogy ő szabályt fog szegni, és tisztában volt azzal is, hogy veszélybe kerülhet a rendőrök élete, illetőleg a testi épsége, azonban könnyelműen bízott abban, mint ahogy ez meg is történt, könnyelműen bízott abban, hogy el tudnak ugrálni a teherautó elől, tehát úgy ítéltük meg, hogy e vonatkozásában gondatlanság állapítható meg. Az utolsó szó jogán a tapolcai férfi is tagadta, hogy ölni akart volna. Sajnálok mindent, és nem akartam elütni a rendőrt. De akkor mit művelt aznap K. Zoltán az utakon? Kiderült, hogy a férfi súlyos pszichiátriai betegségben szenved. Sajnos a vádlott bipoláris affektív zavarban szenved, melynek a jellemzője ugye az, hogy van egy felhangoltsági mániás és van egy lehangoltsági depressziós szakasz, és figyelembe véve azt, hogy ezen cselekményt megelőző 2 héttel történik a vádlottnál egy bizonyos gyógyszercsere, és sajnálatos módon ezen a napon egy felhangoltsági szakasz van. A kérdés az, hogy a vádlott ott akkor, abban a pillanatban mennyire volt tudatában, és mennyire tudta felismerni ezeket a közlekedési szabályokat. Kóros elmeállapota aznap súlyosan korlátozta a tapolcai férfit abban, hogy felismerje tettei következményeit, mondta ki a bíróság. Tehát maga is tisztában volt azzal, hogy nem lett volna szabad gépkocsiba ülnie, nemhogy azzal húzamosabb ideig közlekednie. A törvény ilyen esetben lehetőséget ad a büntetés korlátlan enyhítésére. A másodfokú bíróság mégis súlyosabb büntetést szabott ki az álmokfutóra, mert olyan sok helyszínen okozott veszélyt. A ítéletet megváltoztatja, a vádlottal szemben kiszabott szabadságvesztés tartalmát 4 évre súlyosítja, egyebekben az elsőfokú bíróság ítéletét helyben hagyja. K. Zoltánnak tehát hamarosan börtönbe kell vonulnia. Ráadásul már korábban is elítélték valamiért, akkor kapott 1 éves börtönbüntetéséből próbára bocsátották, most azt is le kell ülnie. A bíróság végleg eltiltotta a járművezetéstől is.